Megébredt hosszantartó téli álmából a búvárpók, ismertebb nevén a vízipók csodapók. Előmászik csigaház rejtekéből, majd alámerül a vízfelszín alatti birodalmába. Kövessük őt a rejtőzködő világ ijesztő szörnyecskéi közé, hogy részesei lehessünk mi is fantasztikus kalandozásának. A vízipók tényleg csodapók. A tavaszi napsütéstől megpezsdült vizekben különös lények nyüzsögnek. A vízipók több hónapos koplalás után találkozik szembe egy mocsári tegzes lárvával. Az éhség nagyúr, így pókunk nem sokat teketóriázik. Rögtön lerohanja a békés csőlakót. A vízparton élő kifejlett tegzesek igénytelen küllemű, molylepkeszerű lények. Áramló vizekben élő lárváik gyakran kőzett darabkákból készítik házukat. Az erős építmény jól ellenáll a ragadozók támadásainak, de cipelése igazi lárvapróbáló feladat. A védvár nem csak erős, de szemedgyönyörködtető is lehet. A csillogó ásványszemcsékből megalkotott műremekek a lárva művészek tehetségét dicsérik. A mocsári tegzesek építészetét a hagyományos művészeti formák elleni lázadás jellemzi. Ennek jegyében avantgárd tákolmányukba mindenfélét beépítenek. Egy tegzes lárva elpusztítása csak fél siker, mert a tetemet ki kell húzni a lakócsőből, hogy megehessük. Könnyen előállhat az a különös helyzet, hogy a csőlakó még holtában is kibabrál gyilkosával valamelyest. Balszerencsés esetben bizony előfordulhat, hogy a durva rángatástól elszakad a préda. Így csak egy része lesz elfogyasztható. Téli álmából megébredt pókunk szerencsésebb volt. Ő megkaparintotta az egész tegzes lárvát. Így jókedvűen lát hozzá a lakoma előkészítéséhez, búvár harangja megépítéséhez. Megszövi pókfonálból a harangvázat, majd szorgalmasan felpumpálja a felszínről hozott levegővel. A kisebb-nagyobb zökkenők ellenére elkészül a kristálypalota, melynek rejtekében a búvárpók elköltheti ez évi első étkét. A tavasz hívó szavára a buja növényzetben és megpezsdült vizekben felajzott gerinctelenek keresik párzótársaikat.
A jól lakott pókhölgy is könnyen kapható egy kis hancúrozásra, amit igyekszik kihasználni a közelében uralkodó hím. A potenciális hálótárs párzószerve a bunkós végű tapogató, amit már feltöltött spermával. Óvatosan tér a lényegre, mert az életébe is kerülhet, ha a nőstény nem a szép szőke herceget, hanem a finom falatot látja meg benne. Szerencséjére a bővérű pókhölgy azonnal felkínálja ivarnyílását, így könnyedén célba ér. A villámgyors aktus után apu azonnal lelép, az ivadékok pelenkázása ugyanis nem szerepel távlati tervei között. A futó kaland után faképnél hagyott pókhölgy cseppet sem szomorkodik. Kétszintessé alakítja kégliét, és a fehér szövedékkel megerősített emeleten 60-70 petét helyez el. Ezekből 2-3 hét múlva kelnek ki a pókporontyok. Tova tűnt néhány hét, hát bukjunk le egy kis búvárpók nézőbe. A pókivadékok a légnadrághoz szükséges szőrbundájuk kifejlődéséig a harangban maradnak. Végre elérkezett a várva várt pillanat. Megjelenik a színen főhősünk. Tökéletes szőrbundája miatt nevezzük egyszerűen csak bundásnak a víz alatti kalandozásra induló pókporontyot. A nyári napsütéstől felmelegedett állóvizekben csípőszúnyoglárvák és bábok hemzsegnek. Még néhány nap és a kikelő nőstényekből az emberek életét megkeserítő, vérszívó rovarhadak fejlődnek. Szerencsére bundás harcba száll a szúnyoglárvákkal, nagy jót téve ezzel mindnyájunknak. Pókunk építgeti kicsiny búvár harangját, hogy elfogyaszthassa benne élete első zsákmányát, a csípőszúnyoglárvát. Hívatlan látogató zavarja meg igyekezetét. Csibész, az örök kellemetlenkedő. A pimasz póktesó egy kis vakarózás után még a harangjába is bepofátlankodik. Az elfajuló birtokvitát hirtelen egy szúnyoglárva zavarja meg. Bundás megragadja a lárvát, amit persze Csibész megpróbál elorozni tőle. Végül helyreáll a világrendje. Bundás visszaszerzi jogos tulajdonát. Egy kicsit kibővíti ingatlanát, majd ennek belsejében jó ízűen kiszipolyozza a zsákmányt. A szúnyoglárva sereget elsodorta egy kóbor vízáramlás, de Bundásnak még sincs ok a panaszra. A bőséges táplálékforrásra azonban mások is szemet vetettek. A csíkbogárlárvák. A kis dedragadozók még csak pár milliméteresek, de már így is élen járnak a vörös árva szúnyoglárvák megtizedelésében. Közülük egyesek vadászat helyett a lopást részesítik előnyben. A kisemmizett csíkbogárlárva kálváriája még nem ért véget. Vesztére összetalálkozik a mindig éhes Bundással. Csibész éppen egy szúnyoglárvát csócsál, mikor Bundás megérkezik bogárlárvájával.
Elkergeti csibészt, és úgy dönt, hogy először az elrabolt szúnyoglárvát eszi meg. Később majd jöhet a második fogás. A második fogás azonban elmarad, mert a visszalopakodó csibész elcseni a bespájzolt csíkbogárlárvát. Még arra is jut ideje, hogy egy béltartalomürítéssel helyet szabadítson fel emésztő rendszerében, és kifejezze véleményét az erőszakos bundásról. A víz alatti birodalom páncélos vitézei a bogarak. A testüket védő erős kitimpajzsokat még a legerősebb szájszerv sem tudja áttörni. A vízi bogarak többsége a légkörből jut oxigénhez. Az óriás csíbor légzésekor csápját érinti a vízfelszínhez, és az így kialakuló légtölcséren keresztül szív levegőt szárnyfedői alá. Jacuzzi imádóként gyakran átbuborékoztatja testét a frissítő léggel. A vízi bogár tiltott csemege a búvárpók számára. Egy még tapasztalatlan pók bogár tapogatását csáprágó harapással tetézi. Amíg a búvárpók kicsorbult csáprágója miatt felkeresi fogorvosát, repüljünk vissza az időben, és ismerkedjünk meg az óriás csíbor korábbi énjével, a lárvával. A bogárelőd lakhelyén most éppen önfelett hólyagcsigák bolondoznak egymással, mit sem sejtve a rájuk leselkedő veszedelemről. Az óriás csíborlárva nem az éles látásáról híres. Most például csigaház helyett az akác vízbe hullott magvát próbálja feltörni. A fránya mag azonban kemény diónak bizonyul számára. A kudarcos eset után a csíborlárva csigát szimatol a környéken. Rátalálva azonnal elkapja a szerencsétlent, majd a csigaházba hatolva szétmarcangolja és beszippantja lágy testét. A hólyagcsigában az a kellemetlen, hogy túlságosan nyálkás, ezért sokat kell utána fogat mosni. Újabb préda a láthatáron, de a csíborlárva még mindig fogat mos. A trutyis szájszervű bogárlárva támadásba lendül. A közönséges vízicsigának azonban sziklakemény a háza, és héjfedője is van, amivel azonnal lezárja a bejáratot. Így nem kényszerítheti térdre a ragadozó. Idővel ezt ő is belátja, és futni hagyja a páncélos puhányt. Na de térjünk vissza főhősünkhöz, Bundáshoz, akit éppen halálra rémít egy víziszörny. Vajon ki lehet ez az ijesztő figura? A vízpartok kecses lakói a kis szitakötők közé sorolt légivadászok. Lárvái kisebb rovarlárvákra, például árvaszúnyoglárvákra vadásznak, melyeket kiölthető szájszervükkel, a fogó állarccal ragadnak meg. A nagy testvér éppen préda után nézelődik. A jó ebéd reményében pásztázza környezetét mindent látó szemeivel. A nagy szitakötők felnőtt példányai a vízpart díszes levegő akrobatái. Vízben élő ivadékaik közül hatalmas étvágyával tűnik ki az acsalárva. A nagyra nőtt ászkarákok mégsem veszik komolyan, incselkednek vele. Ezzel viszont nagyon kihúzzák nála a gyufát.
vajon ki fiaborjai a félelmet nem ismerő víziászkák? E békés korhadékfaluk a hínárbozódban és vízfenéken élnek. Egy öltözködésében különc példány tűnik fel közöttük. Az említett Piper közteste félig kékes színben ragyog, míg altestét ódivatú barna gúnya fedi. Szakaszos vedlése okozza extravagáns megjelenését. Egy nagyobb ászkarák kisebb társát cipeli hasoldalán. Különös viselkedésnek, a társőrzésnek lehetünk szemtanúi. A felül elhelyezkedő hím, hogy bebiztosítsa apai szerepét, már jóval a párzás előtt magához láncolja a kiszemelt nőstényt. Az acsalárva egyre bosszúsabb a szemtelen ászkák miatt, mikor egy új szereplő tűnik fel a színen. Egy megtermett csíkbogárlárva. Az acsalárva úgy dönt, hogy rajta vezeti le mérgét. Az áldozat fejvesztve menekülne, mivel az említett testrészét már lerágta a szitakötő lárva. Végül a szerencsétlen flótás utolsó porcikáját is bedarálja a szuperhatékony szájszerv. Bundás még nem elég felkészült ahhoz, hogy beavatkozzon a gigászi szörnyek harcába, így vadász szenvedélyét egy bohókás kinézetű szúnyogbábon éli ki. Miközben a gírhes bábot csócsálja, laktatóbb ellenfelekről ábrándozik. A rekkenő nyárban rezzenéstelen vízparti táj békét és nyugalmat áraszt. A madárdalos ligetekkel övezett állóvíztükre is mozdulatlan, de a sűrű hínárbozót mélyén gyilkos fenevadak leselkednek. A vízfenék legfélelmetesebb ragadozója víziskorpió nagyúr. Ez a poloskaféle most éppen egy fiatalkorú karmos harcosból falatozgat. Az entomológus körökben csíkpoloska lárvának nevezett áldozat hiába kapálódzik, nem tud szabadulni a halálos szorításból. A víziskorpió tökéletes álcáját bizonyítja, hogy egy karmos harcos úgy gyalogol át a fején, hogy közben lövése sincs arról, hogy éppen a nagyúron tapos. A víziskorpiók időnként egymással is összekülönböznek. Egy piros gömbökkel felcizomázott példány most éppen arra készül, hogy fajtársából lakmározzon. A megtámadott poloska igyekszik lefogni az agresszor fogólábait, de azt nem tudja megakadályozni, hogy ennek szipókája egy átdöfhető testrész után kutasson. A szülinapi lufikra emlékeztető testpiercingek valójában víziatka lárvák, melyek kullancsként szívják a víziskorpió testfolyadékát. A támadó végül belátja, hogy a fajtárs vértje áttörhetetlen, ezért inkább elkap egy jól fejlett karmos harcost. A kiszabadult víziskorpió sem tétlenkedik, legyűri a rosszkor rossz helyen lévő csigaropogtatót. A csíborlárva erős rágóival sem képes kárt tenni a poloska páncélzatában.
Lágy potrohát viszont könnyedén átdöfik a szipókás szúrósertély. Víziskorpió nagyúr rokona a híres pálcika lovag, akit botpoloskaként is emlegetnek. Most éppen egy búvárpoloska bolondozik vele. Úgy kapaszkodik meg a félelmetes ragadozón, hogy az hiába szeretné, képtelen elejteni. E mulatságos közjáték után távolodjunk el a szipókások hadinépétől, és kutassuk fel hősünket. Fűzfa óriások árnyékában, lubickoló kiskacsáktól csupán néhány méterre, a csillogó víztükör alatt Bundás éppen egy nagy próbatétel előtt áll. Szemtől szembe került végre egy méretes vaddal. A vízijászka óvatlan mozdulata azonnal kiváltja a pókrohamot, aminek halálos ölelés a vége. Az ászka legyőzésével Bundás immáron teljes jogú tagja lett az Elite Predator klubnak. A filigrán alkatú kérészek csodás röptében leginkább tavasszal gyönyörködhetünk folyók és patakok közelében. A gyors áramláshoz a lárvák különleges testalkatukkal és életmódjukkal alkalmazkodtak. A kövek felszínén élők szuper áramvonalas testükkel, míg mások ajzatba bújással védekeznek az elsodródás ellen. Ez utóbbiaknak az ajzat az éléstáruk is, mert az itt fellelhető szerves anyagokkal és kisebb élőlényekkel táplálkoznak. Az elevenszülő kérész lárvái állóvizekben élnek. A jámborjószáguk életük nagy részét alga bevonat legelészéssel töltik. Bundás éppen az egyikükkel köt közelebbi ismerettséget. A szerencsétlen a harangja mögött vert tanyát, így mocorgása azonnal kiváltja a támadást. A felajzott pók őrült kapkodásában szem elől téveszti a prédát, és helyette egy fehér kavicsot kezd el hurcolászni. Míg Bundás az elveszett zsákmányt keresi, egy újabb lárva tűnik fel. Vajon megúszhatja a tiltott zónába lépést? Szerencséjére felülkerekedik pókunk mértékletes énje, és elengedi a békés algapusztítót. Hősünk számára ez a nap nagyon jól kezdődött. Miközben harangjában eszeget, sejtelme sincs arról, hogy a napi kalandok sora még nem ért véget. Hátra van még a fekete leves. Egy kőkemény harcos, a vízifátyolka lárva lép porondra. Bundás és a vízifátyolka lárva harca durván elfajul. Mindegyikük a puszta életéért küzd. A fátyolka lárva a pókharapásoktól a harang mellett jobb létre szenderül, de a kíméletlen küzdelemben Bundás is életveszélyesen megsérült. Most éppen a harang belsejében nyalogatja sebeit. Reménykedjünk abban, hogy nem jut a fátyolka lárva szomorú sorsára, és tovább követhetjük kalandozásait a víz alatti birodalomban.